Ballag már a véndiák, csendül fel évről évre az ismerős dallam. E hétvégén is így történt ez megyeszerte, köztük itt Lentiben, a Gönczi Ferenc gimnáziumban is. A pénteki est az iskola valamennyi tanulójának szorgalmasan telt. Míg a negyedikesek utcáról utcára, házról házra járva köszöntek el szerenáddal volt nevelőiktől, addig iskolatársaik virággyűjtéssel készülöttek a, mondhatni, nagy napra. A munka meghozta gyümölcsét. Délelőtt 10 órakor az iskola falai, folyosói, lépcsői, tantermei csodálatos pompával fogadták a végzős hallgatókat, így módon búcsúztatva őket 4 év együtt töltött napjaitól. Elköszöntek mindannyian. A 45 negyedéves diák társaiktól, barátaiktól, nevelőiktől, az itt maradók a nagyoktól, az öregektől. Hiszen ki tudja, mikor találkoznak legközelebb. A ballagás után 2 nap telt el. Ez az idő már csak arra volt jó, hogy az írásbeli vizsgák előtt mindenki tisztázza önmagával, hogy mennyit tanult, mennyit fog nyomni alatban a tudás, és azt, hogy mennyit kell még okosodni. Ma túljutottak az első írásbelin, a magyar nyelv és irodalmon. Reméljük, mindannyian sikeresen vettétek az első akadályokat, hiszen tudjuk, hogy sokatok számára nagy jelentősége van az eredményes érettségi bizonyítványnak, hiszen e módon a főiskolák, egyetemek fogadnak be benneteket soraikba, hallgatóik közé. A ballagás napján nem a leendő, hanem a jelenlegi osztálytársaitokra gondoltok. Azokra a napokra, amikor együtt nevettetek a közös poénokon, amikor együtt morgolódtatok a tanár által adott rossz osztályzaton. Aztán még egyszer elővettétek a régi képeket, melyek az egykori osztálykirándulások emlékét őrzik. Az iskolát bebarangolva, sírva megköszöntétek a kedves szavakat, a virágokat, a szalagokat, melyek egy életen át díszíteni fogják szobátokat, szíveteket. Szerettek benneteket, és mindenki szorít nektek, direktor, tanár, diáktárs. Ugyanígy érez szülő, testvér, rokon, ismerős, akiknek te mondhatsz köszönetet, kedves negyedikes, azért, hogy utadat egyengedték, életedet könnyebbé tették, és hagyták, hogy tudásod zavartalanul gyarapíthatsd. A jövő rajtatok áll. Mi bízunk bennetek, ti bizonyítsatok.